Szeretnéd az Urat dicsőíteni? Szeretnéd tudni, hogy mit szánt neked? Szeretnéd látni a krisztusi csodákat? Vagy csak szeretnél beülni egy jó koncertre és zenét hallgatni? Akkor köztünk a helyed. Ezen a dicsőítő esten J.C. Alzamora lesz a különleges vendégünk, aki azért jön Amerikából Európába, hogy lássa, miként Isten királysága teljesül itt a földön, akár csak a mennyben, és hogy lássa, hogy Jézus gyülekezete azzá válik, aminek Isten szánta. Azért járja a világot, hogy megerősítse, felszerelje és útra küldje a szolgálókat. Jelek, csodák, apostoli szavak, és ami a legfontosabb, Isten jelenlétében. Sok szeretettel várunk titeket dicsőítő estünkre. Gyertek és dicsérjétek velünk az Urat!